Tisztelettel köszöntöm mindannyiukat. Lenne egy gyors kérdésem így bevezetőként, hogy ki az, aki életvitelszerűen földműveléssel foglalkozik? No, vagyunk azért egy 10. Nézőpontváltásra van szükség, és a nézőpontváltás az kényelmetlenséggel jár. Ha belegondol mindenki a saját személyes életébe, az otthoni életébe, a családi életébe, vagy akár a munkahelyi világába, ahol végzi a dolgát, szolgálatot teljesít, ahhoz, hogy a másik nézőpontját, a másik részigazságát én el tudjam fogadni, ahhoz nekem is kell egy kicsit változnom, azt meg kell ismernem, és hogyha ebből a kölcsönös nézőpont váltásból valami új születik, az azt jelenti, hogy valami új és általunk még csak megsejtett többlet jó mellett valami kényelmetlenség is fog származni, és a kényelmetlenségen is meg kell osztozni. Hát egy ilyen horderejű kérdésnek a napirendre tűzése, megvitatása és a sikeres révbe érkeztetése az elkerülhetetlenné teszi mindannyiunk számára a saját meggyőződésünk, nézőpontunk, legalábbis felülvizsgálatát, és hogyha kell, annak a részbeni módosítását, és vállalni kell az ezzel együtt járó kényelmetlenséget. És ez nem csak szellemi és lelki síkon megnyilvánuló sérülékenység vagy kényelmetlenség, hanem ez gazdasági szinten is, a napi megélhetés szintjén is jelentkezhet. Ezért is tettem fel a kérdést, hogy kik azok, akik életvitelszerűen földműveléssel foglalkoznak, hála Istennek azért elég sokan, de a gazdák, a gazdálkodók nélkül ez a kérdés nem oldható meg sikeresen. Ha azt is megkérdezném, és azt is megnéznénk, hogy ki milyen léptékben foglalkozik földműveléssel, akkor gyanítom, hogy akik itt jelen vannak, azoknak a többsége 100 hektár alatt foglalkozik vele. De lehet, hogy csak 10 hektár alatt. A mi családunk is csak 8 hektár, igaz, hogy ültetvényel dolgozunk, de nem a nagyok, a nagy szereplők közé tartozunk. És a nagy szereplők azok, akik a leginkább kényelmi zónában élik az életüket, mert az erőforrásokhoz ők tudnak a leghamarabb hozzájutni. Még akkor is, hogyha hosszú távon az a technológia, amit alkalmaznak, az nem fenntartható. Most az ő nézőpontjuknak a megváltoztatása, minél nagyobb birtoktest van a birtokukban, meglehetősen nehéz és körülményes. És amit itt a Kassai Lajos mondott, meg elnök úr is, hogy társadalmasításra van szükség, tehát meg kell értetni az emberekkel, hogy az a vízgazdálkodás, amely elindult itt az 1800-as évek első felében, azért ez egy zsákutca. És azt a vízgazdálkodást már akkor is a nagy gazdaságok, az uradalmak létrejötte, mozgatta, és nem más. Pekünk volt, mert a török vidék az azért az alföldi térségben a biztonságos termelési feltételeket nem tudta biztosítani. Éppen ezért nagyon sok tudás elveszett. És amikor megtörtént az újranépesülése a felvidékről, a hegyekből az alföldi térségnek, akkor ezt a tudást újra kellett építeni. Csak az újratelepítés során megjelentek az uradalmak azokkal a új földes urakkal vagy birtokosokkal, akik bevásárolták magukat gyakorlatilag Magyarország közigazgatási területére a pénzük és befolyásuk által, és ők abban voltak érdekeltek, hogy minél nagyobb területen, minél kedvezőbb feltételekkel tudjanak, akár középszerű minőségű, de nagy mennyiségű termelvénnyel megjelenni a piacokon. És mellettük még egy-két önálló gazda az megmaradt, akik még akkor persze foggazdálkodással élték az életüket, egészen addig, amíg a nagy gazdaságok el nem indították úgymond a vízkormányzási reformot. És vették el azokat a természetes területeket a vizeinktől, amelyek az életet tudták biztosítani. Most abba tessék belegondolni, hogy az 1800-as években, az én szépapáimnak az idején, amikor még tele volt az Alföld fertő területekkel,
És a Fertőbe persze lehetett egy kicsit halázgatni, de ott a nád volt az úr. Akkor nem cseréppel fették a gazdasági épületeket, hanem náddal, és a kemencébe is nád került, még a pattogott, ropogott, és egy kicsit félelmetes és kényelmetlen volt, de azért a kenyér az megsült utána. A nagy gazdaság, az mit kezdett a Fertő területével? Semmit nem kezdett vele, mert az neki haszontalan volt. A kis gazdaság tudta, hogy a kiegészítő haszonvét az még mit tud hozzá tenni a mindennapi boldogulásához és megélhetéséhez, többletmeló révén, mert többet kellett dolgozni. Aztán, amikor megtörtént a vízkormányzás, és elvették a vizeket, amelyek az életet hozták, ezek a fertők kiszáradtak, és akinek a tulajdonában volt, a kisgazdaságnak, az mit tudott utána csinálni? Legfeljebb legeltetett, aztán próbált több trágyát vinni, próbálta javítani, és a szikeseket is termőre fordítani, és küszködött. Hogy értsük a különböző nézőpontokat is. Aztán a városi embernek a gondolkodását, meg a jelenlegi ismeretét és tudását ebből a kérdéskörből most ne firtassuk, de hogyha nem így nézzük a dolgot, így holisztikusan, hogy különböző érdekek vannak, különböző szempontok vannak, különböző életek vannak, amelyek zsákutca felé közelítenek, vagy zsákutcában haladnak egyre beljebb, ahonnan egyszer vissza kell fordulni, de ezek az érdekek, ezek egyenlőre szétfelé, és nem egyfelé mennek. Én ezért örülök annak, hogy sokféle gondolkodású ember van itt, úgy, ahogy mondtad, vannak ugye a mozgalmárok, nagyon helyes, mindig kellenek a mozgalmárok, csak azt tudni kell, hogy önmagában csak azért, mert valamit nagyon hangosan mondunk, és csak a saját igazságunkat látjuk, és a másikét nem látjuk benne, úgy végtelenül nehéz lesz normális, békés körülmények között ezeket a változásokat hozni. Ilyen emberek kellenek, mint a Lajos is, aki a saját bőrén tapasztalta. Hála Istennek olyan területen él és gazdálkodik, ahol a természeti környezet, a domborzati viszonyok ezt lehetővé teszik. És mit tesz az a gazda, akinek van 15 hektárja, de a domborzati viszonyok nem ilyenek, azt nem felé folynak a vizek, hanem tőle elfelé folynak vizek, az is már egy nézőpont. Meg azok a holtág menti tulajdonosok, mondjuk az én szülőfalunkban, Békés-Szent Andráson, Szarvas-Békés-Szent András egy 20 kilométeres holtág, mind a két oldalon nyaralókkal van tele, szerintem az itt lévők közül többen is jártak már ilyen helyeken, és boldogan vették igénybe az ottani szolgáltatásokat. Most azoknak az ingatlanoknak az értéke úgy alaphangon 50, 60, 70, 80 millió forint, 20 kilométeren keresztül mind a két parton, sűrűn beépítve, ilyen 20 méterenként, tessék belegondolni, hogy milyen érdekek vannak, és ott a nézőpontot hogyan lehet megváltoztatni, hogy vegyük vissza a területet, a két gát közötti árterületet. Most ezeket kell mind végig gondolni, és úgy kell ügyesen fölrajzolni azt a vízválasztó programot, ami el tudja indítani, szervesen el tudja indítani azt a folyamatot, amely részben vissza tudja adni a természet számára azt, amit a gazdasági érdekek elvettek. És itt sok ezer milliárd értékről van szó. Tessék úgy végigmondani, hogy 1800-as évek elejétől számítva, amit beleforgattunk úgymond vízkormányzásba, bő 150 esztendő, majdnem 200 esztendő alatt, annak legalább a 3-szoros kellene mai értéken beletenni, ahhoz, hogy vissza lehessen forgatni. És a 150 év volt, nekünk már nincs 150 évünk, ezért kell bölcsen és jól gondolkodni. Elnézést kérek, hogy túlléptem a keretet.